Jó reggelt, sziasztok! Február 17-e hétfő reggel van. Megszületett farmunk második kis báránya. Ott látható. Anyuka, Akira. Szépen lenyalogatta már. Szopizott. Úgy néz ki, hogy szépen neveli. Az elsőt otthon neveljük, a Julcsikát, mert 1 hetes, majd róla később teszek föl videókat, mert otthon kell cumiztatnunk, őt az anyukája nem fogadta el, úgyhogy hazavittük, otthon neveljük. Ott látható, most pihen. Szépen lenyalogatta, úgy néz ki, hogy gondoskodni fog róla. Nagyon ügyes anyuka. Úgy nézem, hogy kis kos lett. Akit otthon cumiztatunk, ő kislány lett. Elneveztük Julcsikának. Róla majd a héten elkezdek föltenni videókat. Első napjától fogva. Ott van a picike. Ott pihen most. Neki még nem adtunk nevet. Ha vannak ötleteitek, akkor kommentbe írjátok majd meg. Ott. Anyuka. Őrzi, nagyon vigyáz rá, hál' Istennek. Meg hátul a Katika, őtőle még várjuk a Barit, pár napon belül ellik ő is. Hát ők az első ellések. Most születtek először a farmunkon picik. Várom az ötleteket, kommentbe, lájkoljatok, iratkozzatok fel, kövessetek minket, nézzétek a videóinkat, és gyertek el személyesen a vendégházunkba. Ott van a picike. Szép kis fehér kos lesz, úgy nézem. Na, majd jövök még videókkal, addig is sziasztok!